szállásadást és a belföldi transportot ők intézték. Igen. Hát éppen ezt elesettem ki, úgyhogy azt mondtam, hogy meg azt mondod, részt, hogy mi volt ami összes a ti részletek. Az összes többit mi? Akkor azt egy néhány pontban, amik leglényegesebb. Amit leglényegesebb. Biztosítottuk az összes technikai feltételt, a versenypályát. Akkor a technikai eszközök, mint hangosítás, izváltechnika, a teljes vendéglátás. Iszonyatos mennyiségű adminisztráció. Vendéglátás, tehát szállás, étkezés, ilyesmi? Vagy? A szállás nem csak étkezés, az a sportolók étkeztetése. A csapatok étkeztetése. Igen, akkor a kereskedőkkel a szerződéskötés, akkor ilyen nagy területeket mondjak. Akkor rendezvény teljes koordinációja, nem? Igen, tehát tulajdonképpen a rendezvény teljes szervezése. Koordinációja. Például a hatósági ügyintézés, engedélyeztetés az olyan bonyolult volt, és ezt kérdezzétek el, hogy például a megnyitón, ugye ott, ezt úgy kell képzelni, hogy ez a Tiszán volt, az élő Tiszán. Hatósági ügyintézés, igaz? Hatósági ügyintézés. Engedélyek. Hatósági engedélyek. Most ez olyan bonyolult volt, mondom, hogy ahhoz, hogy a Tiszán lehessen rendezvény, és ugye ott katonai pontonokra építettünk, ehhez ott a teljes vízzár, ugye a Nemzeti Közlekedési Hatósággal való egyeztetés, a helyi rendőrséggel, akkor ugye a Bessenyi Péter átrepült a híd alatt, akkor légügyi engedélyt kellett kérni, akkor a város... A vízzárhoz mi kellett nemzetközi? Hát a vízzárhoz ugye az NKH... Hát inkább mondd el még egyszer, hogy milyen engedélyek kellettek, mert...